Sziasztok! Szeretném bemutatni a Matrix jutalékrendszerét. Tehát először is el szeretném mondani, hogy aki free tag, tehát annak semmi jutalék nem jár, és 70 napig nem is tud a pénzéhez jutni. Erről ennyit. Na most nézzük a Matrix rendszerét. Aki befizeti a starter csomagot, tehát a $10, az 5 mélységig, tehát 32 partnertől kap 6,40-et, tehát dollárt. Aki befizeti a $50, az Intert, az 15 mélységből kap kifizetést, azt mondja 15 mélység, az 32.768 tag alatta, és az kap 19.620 dollárt. Aki befizeti a $100, tehát a szupert, az, mint láthatjuk, egész 21 mélységig megkapja a jutalékot a Matrixból. Az azt jelenti, hogy 21 mélység az 4.194.000 ember, és kap 2.097.151 dollárt. Tehát mérlegelni kell, hogy elindulunk starterra, tehát én legalábbis azt ajánlom, aki teheti, tehát ez nem kötelező, és akkor már látni fogja, hogy a mélységből, tehát 5 mélységből 32 tagtól már jutalékot fog kapni. Tehát, ha valakinek kérdése van a csoportba, tegye fel. Köszönöm, sziasztok!